Tavasztól késő őszig az egyik legegészségesebb mozgásforma a biciklizés. Járhatunk vele dolgozni, vásárolni, ügyintézni, barátokhoz, vagy akár az egyetemre is. A tanév beköszöntével a reggeli forgalom színfoltjait jelentik a tekerő egyetemisták. Fontos, hogy az úttesten közlekedők figyeljenek rájuk, ugyanakkor a kerékpárosoknak is tisztában kell lenniük a szabályokkal. Erre szerették volna felhívni a hallgatók figyelmét egy közös reggeli során. Aki biciklivel érkezett a pécsi orvoskarra, részt vehetett a bringás reggelin, sőt az első 200 kétkeréken érkező ajándékcsomagot is kapott. Csengők, prizmák, lámpák és további tartozékok, valamint figyelemfelhívó szórólapok rejtőztek a tasakokban. Nagyon fontosnak éreztük az új tanév kezdetével, látva azt, hogy az utak újra megteltek bringás hallgatókkal, és felhívjuk a figyelmet a biztonságos közlekedés fontosságára. A rendőrség itt van velünk, mind a megyei, mind a városi főkapitányság részéről. Szórólapokat készítettünk közösen, lefordítottuk őket angol-német nyelvre, hiszen nem is annyira a magyar hallgatók figyelmét kell erre fölhívni, hiszen ők itt szocializálódtak, ehhez az utakhoz vannak szokva, hanem a külföldi hallgatók, akik nyilván más körülmények között tanultak meg közlekedni és biciklivel közlekedni, nálunk mások a viszonyok. A biztonság érdekében az orvostudományi kar egy szervizállomást vásárolt. Ennek a segítségével abban bízunk, hogy a kevésbé felszerelt, illetve sok sebből vérző bicikliket a hallgatók itt maguk az épület előtt ügyesen szervizelni tudják. Ez nappal lesz nyitva, reggel 7-től este 10-ig. Alapvető beállításokat lehet elvégezni a köztéri szervizállomáson. De ahogy mindenki láthatta, van egy pumpa, ami háromfajta biciklis szelephez jó. Van egy nyomásmérő is. Itt van egy táblázat, meg lehet nézni, hogy mekkora kerékben milyen nyomást kell belepumpálni. Illetve vannak olyan szerszámok, amikkel alapbeállításokat lehet végezni. Ha minden rendben van a biciklinkkel, hajlamosak vagyunk hamis biztonságérzetbe burkolózni, pedig a vagyonvédelem szempontjából fontos, hogy tájékozottak legyünk kerékpárunk tárolásának és a lopás megelőzésének fortélyaival. Használjuk a biciklitárolókat és megfelelő zárakat. Ha már eltűnt a kerékpár, akkor mindenképpen érdemes bemenni a rendőrségre és bejelentést, feljelentést tenni. A kerékpárnak a papírjait, tehát hogyha megvásárolunk egy kerékpárt, akkor érdemes följegyezni magunknak a gyári számát. Amennyiben mondjuk ez nem megoldható, akkor érdemes elmenni és a rendőrségen gravíroztatni a kerékpárunkat. Innentől rendőrségi nyilvántartásba is fog kerülni ez a kerékpár, és amennyiben eltűnik, akkor sokkal könnyebb azonosítani, amennyiben később megkerül. Illetve sajnos vannak olyanok is, akik nem jelentik be a kerékpárjuk eltűnését, és amikor találunk több ilyen lopott kerékpárt, akkor a gravírozás alapján tudjuk beazonosítani a tulajdonosát. Tehát ezt is javasoljuk, hogy érdemes gravíroztatni a kerékpárokat. A bringás reggelin minden 50. érkező egy vadonatúj bukósisakkal is gazdagodhatott. Nekik ezen a napon különösen megérte biciklire szállni, de a többi napon is érdemesnek tartják. Azért járok biciklivel, mert szerintem sokkal rugalmasabb, mint mondjuk busszal járni, meg kevesebb is a tömeg, mint a buszon, viszont kevesebb a szép lány is, mint a buszon, viszont sokkal gyorsabban jutok el, sokkal több helyre, azt érzem. Sokan vannak biciklivel, sokan vagyunk itt, aminek nagyon örülök, főleg itt az orvoskaron. Amikor idejövök könyvtárba, akkor rendszerint már nem találok helyet a biciklimnek lezárni. Ennek érdekében helyeztek ki új biciklitárolókat is az egyetem és a klinikák területein. A városban történnek tehát fejlesztések a kerékpáros közlekedés ösztönzése érdekében, bár Pécs még mindig nem kifejezetten biciklibarát. Azonban az is elmondható, hogy az autósok egyre inkább odafigyelnek a kétkeréken közlekedőkre. A kerékpározók figyelmét pedig egyre több fórumon hívják fel a biztonságos, szabálykövető közlekedésre.